were standing in the wake of devastation, when you were waiting on the edge of the unknown, and with the cataclysm raining. Szevasz, Janka! Napiva, jó vagy? Sok mindent tudnék mondani, de írtam egy számot. Most írtam ma. Boríts, Janka, te vagy a minden. Szépen lassan azért sikerült kiűzni innen. Hiányozni fog, ne érjen bánat, mert mind leszünk a koliban, és sírunk majd utánad. De ne aggódj, bármerre is mész, egyszer úgyis vissza lesz hozzánk a benész. Emlékezz ránk a sok hülyére, mert mégis csak ez volt életed legszebb 10 éve. Ez itt a Janka Blues, tényleg majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues, ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues. Csá, Janka! Inside's crying, save me now. You were there, impossibly alone. Do you feel cold and lost in desperation? Szia, Janka! Nagyon örülök, hogy jóba lettünk, elsőben nem voltunk még ennyire jóba, és nagyon fogsz hiányozni. Ki fog velem játszani, ha te elmész? Úgyhogy csütörtökön majd még iszunk jó párat, aztán elbúcsúztatunk előképpen, és küldjél nekem írpasit, légy szíves. Szia, Janka, nagyon sajnálom. Nagyon sajnáljuk minket a Lukival, hogy elmész a kollégiumból. Nagyon fogsz nekünk hiányozni. Mind a ketten szerelmesek voltunk belé. Én mondjuk egy kicsit jobban. Lófaszt. Én jobban. Hatalmas szívemet összetöröd ezzel, hogy nem látunk többé. Jó, hagytad már, én voltam belé jobban szerelmes. Amint megláttam a fenekedet, egyből beléd szerettem, már az első alkalommal. És mindig is szerettem volna veled aludni. Sajnálom, hogy ez nem jött össze, remélem, hogy majd még lesz rá alkalmunk. De ha megmondod, hogy hova mész, akkor nagyon szívesen utánad megyünk. Írországba megy. Írországba, nagyon szívesen utánad megyünk. Igen. Viszünk rózsát. És ha odaértünk, akkor mondjuk én kezdésnek beleharapnék a gyönyörű fenekedbe, hogyha nem gond. Mondjuk én is. Elnyozni fogsz nagyon. Küldjünk egy puszit. Jó a segged, Janka! Én csak egy jó tanáccsal búcsúzom, hogy ne egyél, ha már csak a szemed kívánja. Minden jót kívánok, érezd nagyon jól magad, és küldjél nekünk sok ajándékot. Kedves Janka, először is szeretném megmondani, hogy mérhetetlenül fogsz hiányozni. Majd pedig arra való tekintettel, hogy köztünk mindig is több volt egyszerű barátság, szeretnélek megkérni, hogy mielőtt elhagyod az országot, dobd ki a And that's what I'm gonna do. And I don't give a
Janka, nagyon sajnálom, hogy elmész innen, Magyarországról. Igazából te volt az egyetlen nő az életemben, aki a legtöbbször szerelmes tudott volna belém lenni. Nagyon szépen köszönöm, és útravalóul küldöm neked a saját felsőtestemet, hogy vidd magaddal Írországba, és mutasd meg nekik, hogy hogy néz neki a magyarországi részje. Na, szia Janka! Hát túl sok mindent nem akarok neked mondani, jó tanácsot úgyis kapsz már eleget, meg rosszat is. Én csak azt akartam mondani, hogy örülök, hogy megismertelek, meg még sokak nevében elmondhatom. Úgyhogy jó utat neked, vigyázz magadra odakint, az egész Kárai visszavár, és hagyjam át neked Kemencei Laci üzenetét, idézem, Isten segítse továbbra is kedvenc főgólyánkat. Vigyázz magadra, Janka! Szia! Janka, küldök neked egy külön picsát. Mit? Picsát! Hát, azt hiszem gondolkodszom rajta, hogy mit is mondhatnék neked. Először eszembe jutott az, hogy is ismertelek meg. Azt rájöttem, hogy nem emlékszem rá. Aztán rájöttem, hogy beszélhetnék az irántam érzett méretetlen szerelmedről. De úgy döntöttem, nem ütök még nagyobb lyukat a szíveden. Aztán úgy határoztam, egyet üzenet. Szöccé. Na de 3 ujjal. Hát szia Janka, én is szeretnék elbúcsúzni, mint hogy látod, szeretem volna megadni ennek a módját, ugye ritkán látjuk így egymást ilyen helyzetben, és igyekeztem felöltözni ingbe, úriasan, mint hogy mindig is szeretted volna, teljes mértékben. Hát, nem is tudom, mit lehet mondani ilyenkor, mert elég régóta ismerjük egymást, ugye egy csókért 8 évet kellett küzdenem nálad, tovább nem is jutottunk, de ez nem az én hibám. Hát szeretném minden jót kívánni Írországban. Szeretném, hogy legalább egy olyan festlegénnyel találkozzál, mint én, aki tudja teljesíteni a vágyaidat. És bízom benne, hogy megtaláld a számításaidat. Hát lenne még egy ajándék a számodra, de viszont ezt csak személyesen tudnám átadni, és most már nagyon fárad a kezem. Szia Janka! Sok boldogságot szeretnék ki. Ja, ez nem az. Norbival. Remélem azért Norbinál felsőbb legényt szedsz össze kint magadnak. Igaz, nem régóta ismerik egymást, de nagyon megszerettelek, és azt szeretném, hogy nagyon vigyázzál magadra, és gyere még haza hozzánk. Szia Janka,
csak annyit szeretnénk mondani, hogy sajnáljuk, hogy elmész és hogy dob ki a csöcsöt. Szia Janka! Hát én is örülök, hogy megismerhettelek. Stófi és Csalaminor után én is az egyik felső testembe fog feszíteni. Így, nem tudom, remélem, hogy Írországból lesz mire élvezkedni, és egyet szeretnék neked üzenni, ne felejtsd el a szódát. Janka, elegem van a menő kocsikból, a menő csajokból, a menő klubokból. Elegem volt a sok jóból. Téged akarnak. Hello Janka, kindulunk egy réten. Zombi szerint. Jó, hát. De amúgy nem itt vagyunk beszállva egy kibaszott szobába. Zombi szerint. Na szóval, hát én például személy szerint nem nagyon szeretnék elbúcsúzni, mert úgyis tartjuk a kapcsolatot, meg... Ennyi, hello! Amúgy se szeretnék. Jó, tacsá! Búcsúzkodni. Annyi, hogy kint nem játszhatsz velük. És... nem szeretek búcsúzkodni. Isa? Én akarok mondani fontos dolgokat. Vigyázz kint a fiúkkal, nagyon veszélyesek, és vörösek. És apukám azt mondta, hogy a vörös fiúk veszélyesek. Úgyhogy főleg csárcás magad valami vörös fiúval. Igen. Illetve vigyázz magadra. Meg a vörös fiúkra. Nem, azokra csak vigyázz. Ne jár túl sokat, mert igen. Azt nem szabad. Igen, akkor küldjen néha tampont. Azt kell, az nagyon jó. Igen. Ennyi. Ja, még valami eszembe jutott. Az egész helyzetre érdemes. Milyen a világ, ha nem vagy velem? Na jó, nem értem a még egyszer. Aztán nem szeretnék búcsúzkodni. Nem, hát. Jó van. De mondjuk már még valamit. Jó, mondjuk még valamit. Hát mit tudom én ilyet, hogy jó utat, amit ilyenkor szoktak, tudod? Az nem az is. Dehogy nem. Jó utat, Janka! Örülök, hogy megismertelek! Ilyeneket szoktak mondani, nem? Meg majd úgy is jössz, aztán alszol valahol. Mondjuk nem. Épp, hogy megtűnöd. Hát ez nem igaz. Úgy rá biztos, nem? Jó, mindegy. Oké. Kész! Egy közös integetés. Jó, hello! Ezt így a végén is így eltávolodik a kép. Állj, megy már! And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Szia cica! Mi van rajtad? Szia! Mivel most egy évig nem látsz majd minket, ezért mutatok neked, majd fél évig. Fél évig nem látsz minket, ezért mutatunk neked valami ultra szexit. Puding! Szia Janka! A lényeg, amit szeretnék, hogy nagyon sok
minden jót kívánok neked odakint, aztán persze gyere haza hozzánk. Mindig lesz hol aludnod, vagy addig majd én behozunk. A lényeg, hogy azt a Jankát szeretnénk mindig visszaátni, amikor például golyatáborban másnaposan fölkelsz, ülsz kint a napon, megint bebaszol, mert rátsüt, és hülyeségeket beszélsz össze-vissza, és mindenki rajtad röhög. Szia Janka! Remélem jól érzed majd magad Írországba, és csak annyit szeretnék üzenni, hogy mikor hazajössz januárba, akkor remélem addigra már el tudod mondani ezt a mondatot, hogy a szerelők később érkeznek. Na hello! In a land where the skies were blue, in the middle of the pouring rain, everybody was happy, energy shining down on me. Yeah, I got a first class ticket, feel as good as a boy can be. I'm raving. Hát az a helyzet, hogy mondták, hogy mondjak pár szót neked, Janka. Hát az jutott eszembe, hogy hát sok sikert kívánok neked Írországban, és szeretném, hogyha megtalálnád ott a számításod. Ez szerintem egy szép ország, sok zöld mező van, meg sok whisky, és hát aztán várjunk szeretettel haza, hogyha esetleg hazajössz. Put on my Raven shoes and I boarded a plane. Touchdown in a land where the skies were blue. In the middle. Sok szerencsét, és minél hamarabb gyere vissza hozzánk. Szállósz, Janka. Siess vissza. Yeah, I got a first class ticket, feel as good as a boy can be. I'm raving, I'm raving. I'm raving till the sweat tends fall down on me. I'm raving, I'm raving. Do I really feel the way I feel? Szóval, hát nem is tudom, mit mondjak. Igazából hiányozni fogsz nekünk, hogy elhagyod a böszmalakot és ezzel kedves társaságunkat. De tudjuk, hogy úgy visszajössz hozzánk majd egyszer, te pedig ott úgy is meg fogod találni a társaságod, mert talpolását vagy és lelkes. Aztán, akkor visszatérsz hozzánk, majd jó megünnepeljük. És addig is. Dob ki a csecse! Öcsi sajt. A compi azt ígérte, hogy lesz fasz a szöveg, meg stúdió, meg minden. Ehhez képest egy kurva kabin, ez nem jó. Ehhez képest a kurva kanapé a kabinom, meg a segédoperatőr is, picsa részeg. Na mindegy, szóval a lényeg. Vigyázzál ott a szigeten, és ha nagyon unod már, akkor fogd a cókmógod és gyere haza. Tudod, vízzel járni könnyű, csak nem szabad ránehézkedni. Ha mégsem lennél elég bátor, akkor csak szólj, és a haverommal. Átugrunk érte. Csöcspá! Itt nincsenek álmok, és nincsenek álmodók. Balkán rezesek fújják a takarodót. Rozsdás a sarló, és lötyögős a kalapács. Na hello, Borics!
Neked van ilyen pólód? Ez szar. Minden Tróger Károlyisnak van állítólag Big Norby szerint. Na, mindegy, jó utat, és egy pólót talán kapsz majd Írországban. Hello! Nesze mondja, itt van egy kis ultravaló. A puritán ösztön és a szükség vezet. Szanaszép mardosommal tettem meket. Szia Janka! Nagyon sok sikert szeretnék kívánni az elkövetkezendő időkre. Nagyon örülök, hogy megismertelek téged. Én úgy érzem, hogy jó kapcsolat alakult ki köztünk, és igazság szerint sose voltam jó az ilyen videó bemondásokban, úgyhogy nem is húzom az időt tovább. Tényleg sok sikert, és csak annyit szeretnék kérdezni, hogy mókus vagy? Nem hiszek a papnak, aki a fal zsebéből prédikál. Nem hiszek az ártatlannak, aki poharaz a pirosnál. Nem hiszek a sorsban, amire csillagok. Igen, olyan déjà vu érzésem van. Egyszer már elment a Janka. Megszoktuk. Egyszer már elment. Egyszer már elment. De az, hogy elment, mi lesz? Nem tudom. Az emberek végül is megmaradnak csak máshol. Úgyhogy ennek a súlyát igazából nem lehet átérezni, hogy ő most elmegy. Persze, hogy hiányozni fog, hogy nem lesz, aki végigordítsa a Kopajt. Januárban jön. Úgyhogy januárban lesz Kopaj, nem novemberben. Az elmúlt 9 év alatt, amióta ismerem a Jankát, azóta sok minden változott. Főleg a hajszín. És szőke volt, szőke rövidhajú kis csaj, nagy szájjal, azóta csak tényleg a hajszíne változott. Pizza! Boris Janka, te vagy a minden. Szépen lassan azért sikerült kiűzni innen. Kezd el a fölvételt. Szevasz Janka! Ez itt a búcsú videó? Nem, az nem jó, az béna. Hiányozni fog, ne érjen bánat. Puszi! Mert itt leszünk a koliban, és sírunk majd utánad. Csá Janka, sok mindent tudnék mondani, nem? Még egyszer kéne. De ne aggódj, bármerre is mész. Szia Janka! Az meg elbasztam. Egyszer úgyis vissza lesz hozzánk a benéz. Szóval, szevasz Janka! Mi a helyzet? Kurva sok mindent tudnék mondani, de nem mondok, mert nagyon sokat pofázok. Úgyhogy ez a szám, ez csak neked megy. Ez meg olyan, mint egy ilyen rádiós szar. Emlékezz ránk a sok hülyére, mert mégis csak ez volt életed legszebb 10 éve. Ez itt a Janka Blues, tényleg majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez nem jó, ez így nem jó compi, én nem bírom a stresszt. El kell szívnom egy cigarettát. Nem tudom. Hogy van a szöveg? Tök sok baki lesz ezekből. Ez itt a Janka Blues, ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues. Ja, és Janka, igazából szeretlek. Nem utazzál el. Ez itt a Janka Blues, tényleg majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. De vajon miért lövik rakétával a fánkokat? Ez itt a Janka Blues, ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues. Kedves Janka baby. Ez itt a Janka Blues, ez itt a Janka Blues, szíved majd visszahúz. Ez itt a Janka Blues. Csá Janka! Az, amivel én vagyok az utolsó, az egy ne sírjál. Csá!